Hogy vigyem föl? Na most, annak örülmére, hogy lassan érkeznek a srácok, egy kicsit rá is kezdett az eső jobban. Hát bízom benne, hogy ez azért nem veszi a kezüket. Ahogy jöttem földre autóval, láttam egyébként nagyon-nagyon sokan gyakoroltak, próbálták a kanyarokat, nézték, hogy milyen az út minősége, mennyire vizes, hol lehet menni. De már halljuk is ugye az első előtt érkező rendőröket, felvezető motorosokat. Érkezik tehát a Zsolnai Kupa vélhetően győztes versenyzője. Mennyi felvezető autó itt az igazi nagyoknál. Többen vannak, mint a nagy versenyen. Jönnek is lassan, jönnek a srácok. És természetesen várjuk a hölgyeket, és itt tavaly is nagyon-nagyon nagy eredményt nyomtak a lányok. Tavaly előtt, bocsánat, ha jól emlékszem, ilyen 9 perc körüli idő, de már is érkezik az első versenyző. Kicsit sem tűnik fáradtnak, még 50 méterre van, még belehúlt, még egy kicsit gyorsít, és meg is van az első. Gratulálunk! A Zsolnai Kupa győztese ezúttal nem más, mint Máramarosi Marcell. Gratulálunk, neki is érkezik, és a többi versenyző. Érkeznek a többiek, a második helyén mondanám, hogy hajrá, de igazából egy jó 2 méternyi előny. Gratulálunk a srácoknak, Pán Botonnak és Horváth Mihálynak, akik érkeztek. Kategóriát ugye nyilván nem mondunk, és jön a 4. helyen célba érkező sportárs, ő pedig Holló Bruno. Hát srácok, gratulálunk, hogy ebbe az időbe is vállaltátok ezt a kicsit sem könnyű terepet, és közben folyamatosan most már érkeznek Vörös Gergely, Szabados Máté, Merics Mihály. Gratulálunk, srácok, gratulálunk, mert tényleg ez, ami itt volt a mai napon, és ami majd még a versenyzőkre vár, ugye ők 1 órakor indulnak, majd Mohácsról, egy rövidített szakaszon. Hát nem mindennapi lesz, azért egész nap gyakorlatilag esőt mondtak, és Csíki Marcell, a következő, valamint Szarvas Péter is beérkezett már. Sőt, van egy Somogyi Norbertük. Gratulálok, srácok! Fantasztikus teljesítmény, tényleg elképesztő, hogy miket jöttetek itt fölfelé. Somogyi Norbert is megérkezett közben, és egy újabb érkezőnk van. Nagyon-nagyon, nem tudom egyébként, hogy a nevezők közül Csölle Dániel érkezett közben a célba, 10-essel, gratulálunk neki. Nem tudom, hogy egyébként a nevezők közül, akik neveztek, végül mennyien jöttek el, és mennyien teljesítették. Körülbelül itt kapom az infót, hogy 45-en vállalták azt, hogy ilyen időben amatőrként, vagy félamatőrként, vagy hobbistaként föltekernek ezen a kicsit sem könnyű, és itt egy úr kikérte magának a félamatőrt, akkor elnézést, nem merem leamatőrözni innentől kezdve, és közben gratulálunk Farkas Jankának, aki az első hölgy teljesítő. Gratulálunk! Nem volt egyszerű ez a teljesítés. Rudolf Máté érkezik közben keresztül a célvonalon, és van még egy érkezőnk, ő pedig valamiért nekem nem írja ki a Rózsavölgyi Péter, elnézést, és Nagy Benedek, Bíró Zoltán is megérkezett, Németh Csongor, Majzik Achilles, itt most már folyamatosan jönnek, és ha jól látom, akkor Merics Imre, Osváth Márton, Medve Tamás, most már folyamatosan érkeznek, és hát igazából le kellett győzni az emelkedőt, és ezt a randa időjárást is. Góbkötő Zsombor, Újpál Géza érkeznek, és most már tényleg ez itt már nem az, ami... Itt már a mosoly nem őszinte az arcokon, ahogy nézem. És folyamatosan érkeznek még. Érkezett még egy hölgyversenyzők, Ánya Szilvia, gratulálok Ambrus Norbertnek, dr. Horváth Bálintnak. Kis Viktória is beérkezett a célba, tehát megvan a 3. hölgyversenyző is. Susóczki Viktor is a célban. Hát srácok, gratulálok, hölgyek, urak, ez, aki ezt vállalta a mai napon, teljesítette. Nem kis teljesítmény volt, ez tényleg le a kalappal előttetek. Már aki rajthoz állt, az nem volt gyenge. Itt, ahogy nézem egyébként,
próbálom kitalálni, hogy még hányan lehetnek a pályán, még biztos, hogy vannak néhányan, természetesen mindenkit megvárjuk. A csíp, hogy ne zavarjon be, hol tudnak visszamenni a kerékpárosok? Van egy ilyen kérdés. Simán visszamehetnek? Simán itt integet az úr, a körítős úr, hogy simán menjetek csak vissza. Ja, egyébként eredményhirdetés az most közvetlenül eredményhirdetésünk van, tehát itt rögtön a befutó után egy kicsit szusszantok, isztok valami energiaitalt, fölöltöttök melegbe, senki ne menjen el, mert eredményt hirdetünk minden kategóriában, és az összes nemben. És még ketten ott érkeznek, óriási küzdők ők is, föltolták magukat, kicsit sem könnyű terepen. Mátis Andorunk is van a célban, dr. Tétány Péter. Gratulálunk minden egyes teljesítőnek, tényleg ezzel ilyen időjárás viszont, és jön egy egészen apró ember, hatalmas hajrával, és ő is átjön a célvonalon, Kisülslecker Bene, a texási versenyző. Gratulálunk neki is természetesen, óriási volt. Az első évben emlékszem, följött egy hölgy, egy olyan kerékpárral, aminek az elején még kosár is ott volt. Tehát, hogy egy ilyen city bike-kal a hölgy földeket. Most persze, hogy a bárányutat ezt hogy teljesítette, hogy tolva vagy húzva, azt ugye nem tudom, de az nagyon komoly volt. Itt lehet, hogy csak bevásárolni volt egyébként, de következő érkezőnk Majtényi Dalma, és érkezett Deák Péter is közben. Gratulálunk mindenkinek, minden egyes teljesítőnek, és még egyszer mondom, kategóriánkénti, nemenkénti eredményhirdetés. Nyugodtan vissza lehet gurulni, nem zavar be a csípnél, menjetek, nyugodtan öltözzetek, húzzatok meleg ruhát magatokra, száraz meleg ruhát, és rövidesen, nagyon hamar időt átadjuk a díjakat természetesen. Még egy érkezőre, hogy biztosan várunk. Ő már nem hajrázik, sőt, hát ott a távolban még egy zöld vitorla is feltűnt. Györfi Béla, az újabb érkezők is, előtte volt egy Téz Gáborunk is. Gratulálunk mindenkinek! És itt még az utolsó méterek is különösen nehezek itt az emelkedőn. Megtréfálja a mezőny végét. Sohár Judit is beérkezett a célba. És előtte pedig dr. Trautmann Tibor. És újabb érkezők, újabb hajrával. Gratulálunk még egyszer mindenkinek. Színege Balázs, Horváth Zsolt, mindenki szépen célban. Hát azért látom az arcokon, hogy ez nem volt egy egyszerű, még szárazban sem biztos, így meg különösen borzalmas. Fantasztikusak vagytok, mindegytől egyik, teljesen mindegy az eredmény, a helyezés, az idő. Itt ez a mai nap ez nem erről szólt, ez arról szólt, hogy sajnos ez egy kültéri sportág, ilyen időben is menni kell, nincs mese. Elméletileg itt kapom az infót, hogy 56 versenyző, aki elindult, és 13-an nem vállalták ebben az időben. Egy kicsit sem csodálkozom, hogy jöttem fölfelé. Láttam a városon gurulókat, hát ők is jó kevesen voltak sajnos. És egy újabb érkező, aki pedig Riedling Ádám, elnézést kérek. Hát, tényleg. Tudom rövid táv, meg tudom csak ennyi, de azért a bárányút nem tréfál, és az időjárás az egy plusz bónusz, azt hiszem itt a mai napon. Eredményhirdetés, tehát akkor tényleg megvárjuk az utolsó befutót, és kezdjük azonnal gyakorlatilag. Menjetek, öltözzetek. Itt a főpódiumon lesz, mint a nagyoknak. Hát ez a minimum. Aki ide följött, annak ez minimum, hogy az megérdemli, hogy a nagy pódiumon kapja meg. Ő is ugyanúgy, ahogy a nagyok majd délután 5 óra fele. És még érkeznek, és mekkora tapsot kaptak mindenkitől, hát fantasztikus. Kántor Jacqueline,
Mező Panna és Dán Gardó Dávid érkezett most még meg. Hihetetlen, milyen fiatalok is vállalták ezt a mai napot, ami egy kicsit sem volt barátságos itt a mai napon ezekkel a versenyzőkkel. Legalább erre az 1 órára elállhatott volna. A profik úgy is tudják, hogy milyen esőben tekerni. Gondolom talán ti is, de azért nektek jobb lett volna, ha legalább a ruhatárod marad. Már nekem egy ismerősöm azt mondta, hogy futni biztosan jobb esőben, mint 30 fokban, de azt gondolom, hogy a kettő között van még olyan időjárási körülmény, amit szívesebben bevállaltok ti is. Eddig 46 érkezőnk volt, tehát elméletileg még 10 lehetnek a pályán, de persze már csak 9-en. De ez sem biztos, egyébként könnyen el tudom képzelni, hogy aki még esetleg ott a rajtban valaki azt mondta, hogy hát ez nekem. Menjetek, fussatok bolondok, ugye, hogy egy idézet szól, Gyűrűk urából gratulálunk, fantasztikus eredmény, Kalmár András, aki érkezett a célba. Hát kemény volt, srácok. Eredményhirdetés, tehát rögtön a beérkezések után mindenkit már sok szeretettel várunk oda majd a pódiumhoz. Nyugodtan vissza lehet gurulni, a csip nem zavar be, tehát tehettek egész bátran. Menjetek, öltözzetek, egyetek, igyatok, ami jól esik, aztán majd eredményt hirdetünk frankon. Jönnek még. Látom, érkeznek még, és nem is kevesen ráadásul. Gyerünk, srácok, pár méter most már csak. Még utolsó métereket gyerekből kiállva, és megvan ez is. Az érkezés. Várjuk az eredményt, várjuk a neveket. Kalmár András, ő még az előbb érkezett, Bence Nikolett érkezett most is. Víg Gábor érkezett, Bence Nikolett. És egy újabb érkező, lassan tényleg most már a végén vagyunk, de ne felejtsük, hogy nem utolsók, hanem csak a legvégén jöttek meg. Mert az, aki itt a mai napon ilyen körülmények között ezt végigcsinálta. Hát én csak itt állok és dumálok és már szarul érzem magam. Tehát, hogy... És ti megföltekeztetek, basszus, hogy nagyon kemény. Nagyon kemény. Rögtön mondom az első 3-akat, hogy ki az, aki az eredményhirdetésnél szerepelni fog. Nem tudom, hogy van-e még bárki a pályán. Bízom benne, hogy már tényleg senki, mert most már mindenkit jó lenne itt tudni. Egész nyugodtan guruljatok vissza, nem zavar be a csíp, nyugodtan menjetek. Halló. Popsikoló.
keresnek a Fehérházból, föl kell vennem. Fel, mondta, hogy reméli, hogy már nincs oda, mert én nem tudom, van-e még. Könyvő.hu egyébként fönt van mindenkinek az eredménye, tehát ha valaki kíváncsi rá, nem érti az órája, vagy jobban bízik a GPS mérésben, tehát a köridő.hu mindenkinek az eredményét megtaláljátok. Nyilván rá kell keresni a versenyre, és akkor ott megtaláljátok az időeredményeket. Közben traffic jam van. Érkezik a vége. Márhogy úgy gondolom, hogy az, aki valószínűleg a legutolsók között rajtolt, és most érkezik. Pap Boglárkának és Vig Gábornak, nem tudom, Vig Gábor már itt volt, de Pap Boglárka most érkezett. Gratulálom neked is, Bogi. Köszönjük, hogy teljesítetted még ezzel a szörnyű időjárási körülmények között is. Azonnal kapom a nyomtatást, most már tényleg csak a nyomtatóra várunk. Az eredmények megvannak, tehát a versenyzőket tudjuk. Most már csak a tinta